elfordult védelembe, ezért visszahoz egy Insectet a Graveből védelembe, és ez egy Windal, nem lehet speciális. De nincs védelme semmi. Oké, várjál. Sok indítozni? 3002-es védelme. 2003-as. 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 Annyira nem erős. Igen. Jó. Na, akkor most mit van? Kezdjük azzal. Fielden szörnyegállás. Elpusztítod main phase-be, vagy banisolod, akkor egyszer visszaugrik. Windal, tehát egyszer lehet speciálni. Destroy és targettól védi magát. Igen. Ő pedig banisolódni fog, ha innen elindul. Ennyi. Ennyi. Igen. Magyarul akkor egy monster negéted van, meg csak egyszer tudod. Gyakorlatilag igen. Úgyhogy... Ja. Addig van. 3, 4, Már. Jó, eljátszom. Talán kezdtem, szerencsétlen vágám így végül. Ja, hatta. Valami? Response? Nem, semmi. Nézzük, mi van. Mehet. 2, 3, 4, 5, 6. Na, most úgy van. Ezt dobtad a ezzel. Fú, keménykezed lehet. Yep. Set. Igen. Effect, target, ez, hogy visszajöjjön. Effect, hogy vissza. Effect, hogy speciáljon egyet. Jó. Speciálok. Azt mondja... Ezt lehet targetálni? Nem, őt nem. Sajnos a többieket igen, mert ez nem egy jó. Lili effekt? Effektálni a rage, Link-2-re, hogy... Várj. Ezt nem lehet targetálni, ugye? Nem. Jó. Effektálni a rage, hogy ezzel linkeljek, jó? Szikára ingettek, megállom. Jó. Negál vagy negál és destroy? Csak megáll permanensen. Dobsz egy Pillanat, és adok 500 védelmet. Itt ne ajánlja szónak. Hát de attól meg jöttek ide. Jó? Oda tudják hozni a kaját. Hogy kézbe vegyek egy bármilyen ancient szörnyet, chaining 2, hogy szeteljek bármilyen ancient napot, chaining 3, hogy koppoljak nálad egy szörnyet. Jó. Jó? Őt pokkolom. Ja, most. Nagyon jó. Vele addalok egy... Ide le. Ezt Jó. leszetelem. Az melyiket csinálta? Ez a monsteri Csak borras. egy simán most. És vele meg jön egy... Jó? Ismerem. És monster. Effekt. Normál szem. Igen? Effekt. Itt a Őt. Ez nem csak hármas. Oké. Effekt. Igen. Először targetolok tetlévet be, szörnyet, nálam pedig egy Igen. Insectet, visszagrakom deck aljára, és vagy. Jó. Nem kötelező deck aljára, csak Jó. Ez is nem egy igen, deck deck aljára, igen. Ez egy szarabb DD-blokk. Jó. Majd így lejött, Igen. és effekt. Mivel speccelődött, ezért kézbe adok egy B-Trooper spellet. Jó. Landing. Jó. Ez egy... mi az? Na, fúziós spell. Bele, most idézni. Lukra. Laura effekt, targetten gondolkodom. Link. Mindkét laulaut húzza ez valami special skill lehet. Target. Mit csinál? Targeterek nálad, vagy nem, lejött, targeterek nálad egyet, és linkelhetek vele. Jó, hajrá. Ez hogy hát Semmit nem csinál. Ő már megcsinálta mindegyik effektjét. Részben nyeljen effekt. Jó, hát. Jó? Ja. Olyan így destroyol, destroyol sajta. Aha. Ez 3000-es? Igen. Nagyon. Tudsz neki atakot adni? Igen, saját maga effektje által, de akkor a védelme eltűnik. Tehát akkor már lehet destroyolni meg ilyenek, hogyha adok neki attackot. És akkor menjen színot adjál? 5000. Oké. Csatafázis? Igen. Ezzel megyek én is. Ja, meghalni. Jó. Effekt? Jó. Meg.
Ütöd. Meg nem, bocsánat. Megint csak a fázisra. Ja, de ha meg ne 500-et kapott. Kapott defet. Miért menjetek el? Most már 3000-es, mert ugye volt egy megállása. Ugye mondtam, hogy De nem ő kapta az atakot? nem, ő 3000-es, miért kapott volna. Csúcsi effekt target Lily level 3-ra. Jó. Kurva élet. Azt nem néztem, hogy valami tokent meg kell jelölni. Jó, bocsi. Oké, őt megütöm. Ja, akkor őt. Ja, oké. Ja, így. Úgy meghalt, és ez 2000 tőlem. Effekt. End phase-be. Popolom. Hát ez erősebb volt, néz ki eddig. Ugye nem main phase-be, tehát így. Jó. És... Azt mondod? Nem tudom, lehet, hogy nem. Draw, Nekem úgy tűnik. stand by main, Igen. Cicada King felfordul, Cicada King effekt, visszaszed debbe egy robot. Coral Dragon effekt. Kereste egyáltalán? Na mindegy, mehet. Stingman Sword effekt, kézbe ad egy B2 testát. Jó. Lars. Formation. Formation effekt, visszahozok egy... End phase. 3000 bukok. GG visszaad nekem. Nem biztos, hogy Ez elpusztul csinál valamit? Semmi. Nagyon sok lap közül van. Jöhet. Oké. Descent, kapok egy Négy tokent, lap. és elpusztítatok egy spelltrapet. Jó. 4 lap kéz, ha? Nice. Elpusztítom azt. Jó follow-up. Hát, let's see. Effekt Atlas, szübtálok egyet, és megdelhozok egy B2-t. Lehet, csak Master Effect-tel Controller, nem nem csinálni akkor targetálni. semmit. Csak ugyanúgy ilyen. Micsoda? Csak Master Effect-tel nem lehet targetálni. Ja. És 2 izéd is van fel. Jó. Speciálnék Menni? egy Dino Westler, Coelas izét. Mindegy, csak egy tunnel vagy a lekötetes. Gondolkodom. Jó. Abszolút Herkules. Az nincs ilyen. Unaffected a... Ez bármikor lehet ingyen. Többet irányítottam akkor. Nem, nincs lényeg. Nem, az én következő köröm végén. Addig Unaffected meg Battleface végén egy 3000-es vagy kisebb antikás tovább visszahoz. Csak. Jó. 4000. Effekt. Bejött. Jó. Akkor bukk a érzés. Meg 3. Az nem jön be, oké. Ha az elpusztul, mit csinál? És speciálok egy attackbe. Az Impermazban is van. Akkor nem megyek. Jó. Tovább. Elnézést. És számít. És... tovább, ugye lehet. Jó phase. Akkor neked most minden pontosan? Szóval... Nem úgy Unaffected szettelni kell valót destroyolni a tudsz. targetot. Jó. Ennyit van, ugye? Ennyi, így van. Nagyon jó. Unaffected nem lehet destroyolni Így van. és Targetolni. se lehet. Így van. Nagyon jó. De ezt az én köröm végig, vagy a... Az én köröm, a következő köröm végéig. Oké. Igen. Popolja. Effektus specializek egyet. Mit csinál, mit popol? Szetelek fel egy lapot, majd Igen. utána popolhatok már. Ja, jó. Ah, Azt így is lehet. De... Aha. Oké. Na, most hittem, hogy kell, hogy legyen alapból. Eznek meg akkor nő az atak, hogyha... Ha tributálok egyet neki majd. Ugye vagy hozok egyet, vagy nem elhozok. Nagyon jó. Akkor azt csinálja, gondolom. Jó. Ja. Nincs semmi redunk. Ő mit csinál? Ha elpusztul egy ravar nálam, akkor kapok egy tokent, meg körönként egyszer tudok rebornolni, de bekapom az altékát. Bejövök. Jó. Nem a... Nem, hogy olyan, hanem... Gondolkodsz? Redet kerestél, ugye? Aha. Igen.
Please. Lapkész. sem. Nulla. Effekt, chainlink 1, Ja. chainlink 2. Jó. Azt mondja, azzal hozok. Repped, azzal. Az a mindkét oldalon elpusztított cucc. Ja. Effekt, target ez. Igen. Effekt. Deckben, ugye? Aha. Jó. Nem tudom, miket használ. Magot. Itt. Effekt, eldobok. Nem tudsz minket használni. Ezt. Jó. Az benne az effektív. Oldalon. Ja. Csak És Bruno lesz 1, 2, 3, 4. Wrestler. Ez. És jönne egy lesz. Megvettem meg. Na, csak az a kérdés, hogy még kell. Ha ez a kettő van, ezt le tudunk még egy csatába? Igen. Jó, akkor ezt betűnk utána. Jó? Nem tudjuk, de nem áll linket. Vagy De elindítom, jó. jó. De jó. Azt tudjuk utána. Effektben. Csatafázis. Szink. Megütöm. Meghalt. Mind a kettő. Effekt Jamma. Mert ugye egy film megpusztul. Ja, azt hittem, hogy nem csinálnak, de És visszahozok egyet, és tök 3 Van is bement. ja, annyi. De nem Igen, oda többit már játszunk lesz feladom. Nem lenne értelme rendesen. Perfekt. Target. Ja. By cardor, but not effektes. Ja. Nézd meg. Ezt én tudom használta a bal is. Ja, de nem csak elcsinálni. De, Ö, és utána el is pusztíthatnál valamit nálam. Voltam benne. Ja, nem köteles. Van. Kodom. Bocs. Mármint, hogy olvasgattam meg a Semmi volt sem. történetnél. Nem, de sem. Láttad? Jó. Lapkész. 3. Csúcsi effekt. Merre mész? Vaja. Akkor nem. Bazzeg, ez így nem tud visszajönni. Hát jó lenne, ha itt lenne valami napelmet, de... Na most, hányadikes vagy bara vagy? Mit tanultál? Hát most passzíváltattam Ezt magam. elbasztam. Aha. Mert egy említenek elkölt pénzügy számítanak. Ja, tényleg, mit meséltél. Elfelejtett. Azt is elfelejtette, szerintem, hogy nem tudtad volna a linkhez használni, hogy mi az Axishez. Azt hát azt nem vetted volna észre, igen, ez én benéztem, hogy ez nem lehet így. Jó, akkor Battle Phase. 2000. Ja, hogy Megütöm. céldolgozom. Az mekkora? 1005-ös. Ja. Mennyit? 1000. Ez easy. Effekt. Visszajönne, és azt poppolna. Vannak holnap, nincsen suli, csak szeminárium. Ütök 550-et. Szerdán kezdődik meg a kávézás. Az, nagyon jó, imádom. Jó, de tényleg tanár vagy. Szerdán pont egy Spec. témazáró írás lesz, de megadtam nekik a feladatokat, mik lesznek, úgyhogy ha ezek után nem tudják. Ugye, ha liveli a fieldet, akkor meg nincs baj, akkor. Sziasztok. Ciao. Spec. Effekt. Jó. Nagyon kész 2 sajnos. Lapkezed. 4. 4. Game mennyi? 1. Hopp. Ja. És. Mert a másikat nem akartam játszani. Máshogy nem tudtam volna Kenyér. megoldani. Csak így. Ilyen. Venni? Ja. De jó volt. Igen? Hát szállok meg, négy szakam. Nézzük a kompletet. Nem biztos ezt. Main, Gondolkodok még. extra, side. De azt én játszom. Jó lesz, ez most lesz. Nekem az van, hogy egyet elvoltunk, jó?
Akkor 2 lapkéz, ugye? Yes. Ezt innen megverem. Minden fehér. Mi? Ezt innen megverem. Csak a déli nincsenek. Akkor egy grillbe megy, hogyha most De majdnem ugyanaz lettem, hogy De. ezt nem raktam bele. Pedig ez jó. Mert a 2-3-asból tudsz hozni egy ilyet, és tud olyan elfogadott is lenni, jamma nélkül, hogy két lapból, 2 makival, 3 makival. Effekt. Ez 2 monster csatol, az 2-t meg először kell venni, van egy popod is, hogy jamma benn van a délben. Sprite a field. Szóval egy fölösbe. Mi? Hoznék egy... Ja igen, mert részletet rendeltem, egyet adtam a Dominak. Probably. Ez Link Zone alatt van, vagy? Mi? Vagy éppen úgy játszottam, hogy Trésvárhánynak akkor játszottam meg. Igen, amivel elfelejtettél megnyitani egyet. Jó, én visszajön sokat. Nem szóltam, de ne érts félbe. Vagyis technikailag igen, de... Effekt. Aha. Wow. Effekt. A szájra... Ez meg eldöntöttem amúgy, mert itt az a... Ezt nem fejtettem, hogy mi is szó. De az effekteit ismerem. Ez a száj. Én ennél Queen-be játszok. Akkor inkább Dark játszom. Az van. Megnéztem a decket? Mutasd, és akkor buildingelünk egyet, jó? Ez jobb is lehetett volna. Szétszedhetem őket? Aha. Egybe illettem. Szóval egy... Elolvashatom? Nem kerestem. Pontosan. Ha le is jönne. Igen, és akkor abba hozom, jó. Van az Axis. Jó, legyen. Meg akarom nézni, hogy miből menjünk a... Hogy Hallod, milyen készítettél. játszol, játszol. Meg hogy a régi keverni meg. Jó. Jöhetsz. Emeltél, ugye? Nem tudom. Nem azt mondom, hogy rakunk egy olyan decket, ami majd nekem van. Standby. Ja. Van gondolkodom. 40 lapon játszol? Igen. Csak az ebből itt hogy kaptam. Annyi van a 38. Ezt nem játszom, de nem fogom játszani. Ez a munkakereben be se vettem. Tök jó. Hol van? Itt van nálam. Draw phase-ben. Meg bocs, standby-ban vagyunk. Csak beraktam, hogy legyen ugyanaz napom. A plusz pedig. Jó. Ez post, mindegy. Nem figyeltem, hogy posztol visszamegyek. Jó. Nem. Ezzel nincsen semmi baj. Csak a DD. Igen, csak a DDS legyen, ezzel nincsen semmi Shinglong baj. effect. És ez az extra? Keresni egyet. Ja, mert X-Mount. Smash House aztán. Na. Mondom, jó? Keresnék egy annyant, egy discardolnám és ennyi. Ebből... Oké. Ja igen, mert nem játszott tudgádat, mi? Ja, Normál? Azért nem is, ugye? Ennyi Graven effect. csak egy. De a félig az inkább, de nem rendeltem be. Vagy Olyanokat, lehet a já... 7 emberedben még nem tudom. Aha. Olyanokat játszol, amik téged fognak. Tudom a shifter alatt jó játszani. Oké. A... Képted alatt igazából tudok effektelni, ha biztos, ja. Ez nem kell, mert ebből elég ebből 3, ebből 2. Mert tudod keresni, Lily effect, target. mivel nem kell. Ez még.
Normál osztag. Lett van még egy. Kozmik cipők vannak? Vannak. Három. Mert így megvan a így olyan 970 van, ami nekem. Ez kurva jó. Mert ezekben mindig tudsz ott cserélgetni, igazából csak 2 nap kell, hogy elindulj. De ez hülyeség. De jó, hogy a Traul ellen. Igen, de ezzel fogod magad. Igen. Mert többet szumolálsz, mint 2. Az meg fog, meg ez is meg. Mert nem tudsz neki boldogni. Várjál, bocs. Az a baj. Ez elmegy, én azt csinálnám, hogy ezt ide föltem, ehhez ragaszkodsz? Shifterekhez? Nem Mert azt csinálnám, hogyha... Mert hitteret azért adtam be, de ezt fiához például fényeltem. Normál, aztán már. Volt talán, de... Tehát az nagy baj nem lehet. Figyelj, hogyha így akarsz játszani, Ez a baj. ez going second lap, ez egy going second, de kurva jó. És szóval ezt kiveszed, beteszed ezeket. Motiválom. Jó. Inkább Red Effect. Egyértelmű, az nem kell. Tribute. Én így játszanám. Az itteni lapokból. Még egy destroy, ugye? Még egy destroy. Várjál. Én helyett És jó. játszani 3 kozmukat. Mert a kozmik az jó ellenem, a labi ellen, azok ellen. Hú, ez nem jó, mert nem a fieldem van. Én így játszom el. Csak Fildán, bocs. Jó, mégis ezt És csinálom. az itt Jó. Elnézést. Target? Jó, mutass egy kombot. Na, pont az, Na csak Fildán lévőt meg el, vagy mi? Nem. Bármit. Nem, hogy gyerek, kombóz egyet. Úgy hiszem, az tényleg minden. Játszunk egy kicsit úgy, hogy a kezdő kezed az Slapkész. 0. ez, még nem kopoztam. és ez. Effect. Effect. Jó. Én meg majd néha beszúrok egyet, hogy hívjákat. Ja. Mutass egy Nibiru. És akkor mondjuk nekem kezemben van egy Nibiru. Meg én még kiszedek tőlem kombokat, jó? Van még idő. Csak engine húztam, nem volt semmi templom. Ja. És Kár, hogy nem csináltam jobban a piramit. ez a kezed. Bár igazából nem volt olyan rossz, de És nekem van egy Nibiru, megoldottam mindent. Most van egy ugye? SM, Ja. Minden jött vissza. és van egy Imperman, jó? Plusz egy lényem lehet itt van. Az hasznos lett volna. Játszom akkor nyugodtan. Annak nem. Mondjuk mindegy szerintem. Szetelni, akkor kiradasítelek. Főre. Igen? És ebben aktiválom, hogy Igen. legyen. Gyumi, akkor járok, én amúgy mit kapok. Egy boostert. Jaj. Hogyha kiadtál? Igen. Akkor egy boostert. Ja, így nem jár plusz dolog a negyedik helyért, csak Dimension Force meg ide van. No? Hány lap van Gravedben? Hány darab nap van? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vagy ő, vagy a sarmaradban van két. Ha így vagy, kész, írd az. Plusz Miért a 900 kék? az összes lényemben. Oké. Csak a logikát akarom megtudni. Miért a kék? Oké. Kéket Oké. tenni hozzám, mert őben van két Belépnék be rejtett. Twitterbe. Oké, hozzuk fel a kéket. Mekkora ez? 1800, úgy látom itt. Jó, akkor jövök az extra. Jó? Jamma? A jamak, igen. Jó. 5. Ő lenne. Igen. Ő most Így vagy. 3300-as. Akkor 1400 tudtam. És én chain egy, de így vagy, azt a kettőt eldozod, igen? Effect. Chain egy, keresel valamit. Basz. Előrébb Mit vagy csinál? vele? De Miszterben vagyunk. Hát nem nagyon. Visszajön Spezor és Destroy egy lény nálunk. Effekt. De Miszterben vagyunk. Messzívas. Jó, mindegy. A hajat. Elfelejtettem. Elrontottad, ja. Hozol egy ilyet. Jó. Ja, az a target.
akkor mennyivel vagy előrébb, hogyha a kék helyett ez van? De nem, igen, visszajelés után a targettal. Na, nyilván tudok majd szedni. De visszajelés után a Magyarul targettal akkor mindegy. Meg igen. mi? Mindig Várjál. mielőtt linkelsz. Visszajelés, akkor az külön effekt, hogy target? Igen. Ja, jó, akkor De ez még visszajelés. mindig demisztebben van igazából. Itt vagy nem? Jó, most akkor mit Nem, target? nem. Vagy tovább? Chain 1-ben ő lennék, Chain 2-ben ő. Oké. Ebben az a jó ebben a lap, hogy ezt elfelejt. Meg is nézted a videómat. Jó, hát nem. Szóval... Once per turn ugye? Más betöm. Három. És ilyenkor benne is Chain benne. 3-ra, ez kap egy internet. Ha kimegy. Most azt nem tudom leütni. Hogy Az nem az. te ilyenkor mit tesz? Minface 2. Ja. Hogy keresd? Hogy csinálom. Ja. Ő tudná most target. Engedett, hogy menjen? Ezt tudtam, hogy el fogod felejteni. Nem. Ha nem? Oké. Gondolom, akkor igényben fog kívánni. Nem tudom, Hogy poppold őt? Igen? Jó. Lejön, az vége a keresés, igen. Ami az ideje fogja meg. Azért nem tudtam esetni, nincs blokkoltam, igen. Megemelj szintjét 3-ra. Nem. Még egy Lars. Nem, Kiment? nem, mert így nézzetelni később. Oda a képbe kell lenni, hogy koppoljon. Elhozza magát úgy, hogy a mezőn lévő Effekt. Mit keresed? Hogy van? Ez Csak kettő mondta, és egy lapot banisolok, fielden, egy félszáp lapot és egy eddig akár tőled, akár tőlem. Volt már mellett? jó, már jó sok mondani volt. Na, Tomtek starter vagy valami. Oké. Jamma mit keres? Minface 2. Jó. GG effektem nem volt, ugye? A szaramat. Jöhetsz. Ja, megy most. Jöhetek? Nem jön átjövjük. Igen, Aztán mivel ez targetel a fielden. Szóval, hogyha ezt vagy Vader kapsz, és ezzel eltinteted, akkor ki fog menni, mert Valami nincs effektje, target. hogyha leütöm. Egy Destroy Huldik csatában a kártyaeffektáltól, akkor deckemből kispeccelhetek 2 ugyanolyan type-os attribútumát. Igen, Az nem lenne túl jó, igen, hogy ez történne. igen. Gigantic spell. Istenem, hogy... El is misszilem, és még top deck is. Van, azt hiszem van Nincs semmi. még egy Weaver. Melyik azok a kártyák, amik Sarama-F-re triggerelnek? Nem tudom, most ezt így meccs közben. Nem tudod. Megnézheted a targetet, megengedem. Nem, nem, De ha nem. 5 szerelem, és mondjuk 5 victor, ha 5 lett van, nem Igen. Destroy-olni kell be, tudod meg kell effektel? Mit tudsz még visszajönni a fielden? És ő aktiválta már az egyet? Tehát? Amit az 5 szerelem, Igen. és lenne egy nagyba. Oké. Most aktiválom, na? Ja. Ja. Akkor ilyet hozok. Effekt? Effekt. Így csinálom. Very big. Akkor mondjuk ebben csinálni Cézár. Vagy hogyha így vagy, Nem, legyen, így vagy, jó? Igen. Nibiru. Ja. Ezek lemennek. Igen. Mennyibe vagy? Te kapsz egy, én kapok egy 4-4-5 Nibirut, te kapsz egy token. Menjen tovább. Effekt? Aha. Nem tudom aktiválni. Nem játszol Ő 2. ugye, de speciális. Mivel? De, hogyha visszajövődik. Igen, de a Nibiru azt tudod el, tehát nem megy semmi. Csak nem OTK. Hogy csak 5 tudom aktiválni, hogy így elviseljem. Most mondd. Nem tudom. Igen, mi Tudom, hogy az, úgyhogy... Ja, bazd. Várjál. Spec effekt? Aha. Nem OTK. token. Miért nem? Team Smashers. Igen. Oké, Smashers. Valami? Chain? Valami? 1903, Chain nyomva? meg És melyiket hozod vissza? 4006, Biztos? ez 7009. Ezek egy gamma burstot, nincs semmi Van belőle. vagy 5 kéne. Egy szaramát? Nem játszom bele. Poppolod őt,
És Destroyer használva egy spell trap, Effekt. ugye az a másik effekt. Igen is sem. Mondjuk akkor ezt a Destroyer volt, ami itt van. És Battle Phase. Aha. Jó, Még effekt. mennyi ez? Nem is Szarom, mit hoz vissza? Na akkor mennyit kapsz? 3003-as, Nem. ez Igen. meg Ja, 4006-os. Az 7009. Nem vagyok ő. Jó. Hát tudom még. Fuck it. Igen. Nyertem volna, mindegy. Igen, valószínűleg, hogyha a Soul Scissors... Mondjuk én is egy kicsit elrontottam, mert megint elfelejtettem, hogy ez az izé csak akkor triggerel, ha már a grave van. De jó, nem régóta játszok vele. Végülis legalább meg tudtam oldani, úgyhogy Vagy mi ennyi? vissza tudjak jönni. Ja, mert- De ez izgi Nem, game. nem, már hoz 2 fint kell, a Nibiru az rossz. Istenem. Jó lett volna. Ilyenkor hozol egy munkakát, dobsz neki egyet, mert ugye ez még nincs. Targetolsz nála egy ilyet, visszahozod, majd abból csinálsz egy Cézárt, mert ilyenkor még tudsz Cézárt csinálni. És véled a Cézárt egy lappal, Célszár. vagy hozol egy Rage-et abból. Ja, meg egy csomó mindent tudsz vele csinálni, jó? De akkor itt most megbeszéltük mi az, hogy Miss the Timing, jó? Meg a többiek, jó? End phase. Van egy Iveri meccsed. End phase. Leteszed az Iveri, és 2 Iveri van a kezedben. Leteszed az Iveri, megállják az Iveri. Ilyen sok feladat, tehát az... Mert még mindig az ember, amely Nem intézben. látsz Petőnek kinyomókat, na, tanultam belőle. coaching session. Úgy megmutattam neked, hogy hogyan játszok ördel a Nivet. Ja. Jó? És a szalamára játszani is. Meg tudod úgy csinálni, Na most legyen két szeterünk, tehát ott van, azt mondtad. ha nem ott nigirúznak le, Milyen jó lesz majd, akkor jön egy Cézár, és akkor a nigirúja az haladnak, hogy a Cézár alá tudja szedni, szóval nigirúzni fog mindenféleképpen. Jó? Ha lehet, hogy van ennek 2 hatosod. De hogyha kapsz egy nigirút, akkor a kék kutya bemegy, ugye már azt még nem használtuk ki, ugyanígy, ahogy te csináltad, lehokkolod bármit, mert az ki van, lejön, szaram a pop, megy, ellinked, és mifonon van dárul. De Suzy lesz egy jó lap. Mi? Soul Scissors egy jó lap, 6 follow-upot igazából, meg még ilyen plusz opció. Egy kis coaching session, kérem szépen. Nincsen túl sok időnk. Game 1 volt. Raúl, nem akartad volna lejátszani a Nem, gémeket? mert nem tudtam, hogy meddig húzzuk, ugye, tehát ez változó, és ugye, hogyha most kihúzzuk még addig, hogy 45 perc, mert a harmadikat meg így se úgy se tudtuk volna lejátszani. Döntetlenben meg nem akartam hagyni. Mikor kell menned? Hát szerintem már végeztetek volna. Hiszem, Mikor kell menned? 30-kor, És mennyi az idő? 24, 21. Ja. Let's go. Mennyi időnk van még? Meg feltételezzük, hogy én 2 nyerek, perc. akkor meg csak simán nem tudtam volna maradni ezért a döntőre, tehát ugye. Mikor kidropolsz, és annak volt valaki adnál az asztalnál örült volna. Egy van? Egy. Neked? Hát akkor látod, hogy mi sem végeztünk volna. Helyünknek 12 percünk percünk van. van. 30. De ez eléggé, tehát hogy voltak itt diszpléjek azért. Mondjuk Jó, Gergő csak elfelejtette a hatalmat. ez így azért nagyon látszott, mert neked, hogy hívják? Kezdjen. Te monsterekkel Nice. boldog. Akkor átszállj. Monsterekkel végre boldog. Kezdve. Amúgy nekem annyi van, hogy ebből van 3, ebből van 3, ebből van 3. Ebből nem tudom miért játszok egyet. De így a 9 hetek az jó. Trófézben. Nálam. Mi? Mi fész? You sucker. Mi hiányzik? Normal effect. Na hát. Ez kérdéses, hogy milyen bordot tudok hozni shifter alatt, mert... Kivettem neked egy. Beszélsz. De basszak, Mi azért is? valamit tudok csinálni. Skype-on van csak 12-től. Én ezt kiszedtem. Neked a mainből.
Playben volt, igen. Igen, de ezt visszatem ennek, az nem kell, mert az going second. Igen. Eltink. Ez 3 napon nem volt meg, nem? Ez így 11. Ettől 15 lapot. 12 meg 3 az 15, mivel 3-at kölcsön ki a telefonokat. Melyik van? Ja. Na így. Ah, nem van. Elfogytam. Jó, utána fogok tudni el. Mindegy igazából. Effektesz vele? Igen. Jó. Effekt. Dugtam. Don't reset. Shifter. Van esetleg ezzel egyet dugtam. Jó. Csettelt egyáltalán. Nem tudok játszani shifterrel, az egyszerű. Tudom, de akkor, hogyha shifter alatt vagytok, az a starter miért ment a grave-be? Elnézést. Jönne specbe. Effekt. Jó kérdés, egy normal pitch. Én felhoztam fullnak minden lapomat. Mert szobából lemenekítettem el. Jószor ezt messze. Ennyi probléma vannak. Nem tudsz most Ennyi összezni. problémám van. Hatékony legalább. Sem Igen, van, igen. A fénynek Jó, van az arra, a hogy hatékony a nem tárgyalom azt el legyen nézni, mert az ágyban persze én nézem a filmet. De jó. Én még nem azt el. Csütörtök óta ott van az enyém csapda, itt például át kell ment az enyém. Ugye elállunk a sofőrben. Effekt. Pinit kerestem. És set 1. End phase. És akkor más, Jó. Igazság szerint játsz. Játsz egyet. Standby. Megint. Oké. Ja, fasz csak. Hányos? 2000-es, 200-as. Ha ezt ha megütöd, vagy idézed lényt, akkor vissza tudnak kezdeni és kereshet egy Beast lényt. Tessék. Azt megkerested, na? Igen, de tud keresni mást is. Ja, igen, a beaverek. Mit van? Az tök jó. Én vagyok a viszontlátásra. Na ciao, köszi a... Nagyon jó. Köszi És róla. inkább azt mondom, Te meg a... gratulálok. Bármelyiket nem tudom. Szia, Borán. Vigyázz magadra. Aztán nem tudom, mikor jövök. Hogy valamikor Viktor. De majd talán. Oké. Persze. Szóval, aztán gondolkodok. És srácok, egyetek, Ne felejtsd el. ne felejteni, írjál rá. Hát... Kavan. Ez minden is ugye. Mondom, csak VV tud visszakeverni a csúcsi, nem tudom, hogy lesz. Hát... Cosmic set. Powerful. Az powerful, igen. Oké. Hol van? Mindegy. Jó. Pendulum zone-ban. Thinking, usually. Jó. Rule effect, target csúcs. Nem hiszem, hogy tudsz. De tudok, csak nem fog. Tehát kiküldök, csak nem griffbe kerül a banisba. Amiért banisba került, ezért nem jön le. És értelemszerűen nem keresek. Hát ha így van, akkor oké. Ez a code effect. Német. Ja, nem jön le és nem keresem. Szeretnék kiküldeni egy...
Ja. Oké. Lily effekt? Szokták az összeset. Jó. Két diva alatta. And face. Hand face? Mhm. Hand face-be starter. Effekt. És mennyben is. Mennyi van még benne is be? Egy? Egy. Effekten a blue. Tudtam megint 1001-et. Jó. Kapja lámpa? Nem kaptam. Ja. Hát ez GG. Ez az. Gyere! Kemény volt.